Mit csinálj akkor, hogyha el van maradva egy izomcsoportod? Hát, én mindenképp első gyakorlatnak a célizomra végeznék egy gyakorlatot, heti kétszer vagy háromszor, függ attól, hogy milyen nehézséggel, milyen RPE-vel vagy RIR-rel edzed meg a célizmot. Azért is fontos ez az első gyakorlatos dolog, mert minél frissebb vagy a konditeremben, annál jobban tudsz benne teljesíteni, annál nagyobb súlyt fogsz tudni megmozgatni, annál jobban fog fejlődni a célizom. Izomnövelés szempontjából mindegy, hogy majdnem mindegy, hogy milyen ismétlésszámmal dolgozol, hisz 5 és 30 között, vagy 4 és 35, teljesen mindegy, ugyanolyan izomnövekedést lehet elérni, de azért azt bele kell kalkulálni, hogy minél több ismétlést csinálsz, annál nagyobb fáradtságot generálsz a szervezetednek, szóval a nagyon végletekben én nem mennék el, meg a legfrissebb kutatások azért azt mondják, hogy egy sima szett, az sokkal effektívebb, mint mondjuk egy drop set, mert nagyobb súllyal fogsz tudni dolgozni, a két sorozat között megfelelő pihenőidővel sokkal nagyobb izomnövekedést lehetne elérni, szóval nem használnék ilyen intenzitásnövelő technikákat, hanem sima, rendes mezei szetteket, és hogyha háromszor edzed meg például azt a vádlit egy héten, akkor én egy picikét játszanék az ismétlés számokkal is, lenne egy 6-os nap, egy 8-as és egy 12-es ismétlés, mindegyiknél felírnám, hogy mekkora súllyal dolgozok, és próbálnék hétről hétre, vagy 2 hétről 2 hétre, de emelni a súlyon úgy, hogy ez a gyakorlat kivitelezésének a rovására ne menjen. És ugye ezt mindenki felírnám én Excel táblázatba szoktam, de akár bármilyen edzésnaplót használhatsz, és muszáj nőnie. Ezen kívül meg már csak a pihenésre figyelj oda. Ha szükséged van segítségre az edzéstervezésedben, akkor dobj egy üzenetet, hasonló tartalmakért pedig kövess be.